hamarabb észreveszi szerintem, mint a mozgást. Meg az a lényeg, ha mész, ketten mentek és mész valaki mögött, ne az első figyelsz, hogy a hátsó hol néz, hanem a hátsó figyelsz az első. Ha ő jobbra néz, akkor két irányt fogjatok le. És a hátsó mindig néha fordul. Greggel is azt csináltuk, mikor te kilőtted ott fönt a izénél. Elindult, én viszont erre figyeltem, mert nem tudtam, hogy még hányan jöttek be. Elindult, és én szépen követtem így hát. Láttam. Ez volt a lényeg. Csak pont nem volt akarás, begyűjtöttük se, azért volt jó. Csak mondom ezt az egyet. Amit így, hogyha megfogadod, ha nem, de csak Ha tanács. rád lőnek, az az első, hogy... Mehetünk? 2 másodkérünk, jó? Vettem. Rád lőnek, az a lényeg, hogy rögtön vagy viszonozd a tüzet és húzódj befele, vagy rögtön befele. Jim vette. Hallottad? Greg vétel. Majd szólnak, ha megvan. Csak simán mentek egyet szembe. Ne húzzuk az időt. Amíg bírjátok. Mondom, próbáltam meg azt, hogy együtt mentek, nem kutya? Hogy lássak, mész fel, hogy mozog. A hangot nem beszéljetek. Az én kézjelen figyeljetek. Kezdőként nem rossz, ha beszél valaki, mert akkor legalább hogy a kommunikációt szokja. Hallja, az a nincs gond, de úgy, hogy többen vagytok, akkor oké. Az a baj, hogy meghallja, meg is érti esetleg, akkor ő tudja, hogy mit fogunk csinálni. Ha más nyelv van, akkor nem tudom én. Akkor nem érti. Azért én akkor szoktam megszólni, amikor már tűz alatt vagyunk, akkor már teljesen mindegy. Akkor már tudják, hogy ott azért szoktam mondani, hogy bal 2. Azért már múltkor is kerekessel mentünk, és kerekes ilyen csőmásnaposan kurva jól lehetett vele menni, mert bement, lőttem, én bejöttem, kijött. Mert ő ma olyankor nem nagyon mozog. Nem, jó volt, nagyon jó volt vele menni, és gondolom nem másnapos. Meg még volt itt is. Ja. Na, hogy álltok, Greg? Szárazunk. Oké, szóljatok. De úgyis megint izénél fogtok találkozni. Kéne oda izét csinálni legközelebbre, és felhozni pár raklapot, Van még ott egy 3. és keresztbe zárni az utat. Van még ott 3, amit nem építettünk. És keresztbe zárni az utat. Meg kelljen kerülni. Meg az izét fedezni. Meg erre az oldalra is lehetne vágni egy-két izét, olyat le, olyat legaljazni. Vettem, akkor kezdünk, jó? Visszaszámolok, jó? 5-től. 5, 4, 3, 2, 1, indulás. Mehettek. Te vagy az, aki megindult? Vétel? Ismétel kérlek? Édes volt. Olyan nagy lesz. Nem van, hogy úgy volt. Az idegen lesz.
Meg vagy? Kutya? Nem, kutyát kivittem. Jól tudsz, nem? Semmi, csak videózok. Villog még? Mászol a tóba. Kutyát elkaptam, de aztán kívül oda is nem lesz. Nem tudom, hogy lefedett. Hozzá. De jól tudtad, nem? Jó a fegyver, abszolút megbízható, nem szabad hozzányúlni. Elemek kell. Hát az... Nem is értem, miért nem. Még én is párásodtam egy picit. És mind a ketten egymásra vártak. Akarták. Köz is vettem, remélem. Visszaállós. Visszamehetsz. Kicsit majd követlek. Ha nagyon izé van, akkor kézzel mutass, hogy menjek el.
De ilyenkor hangosan, hogy kint vagy. Itt a nagy út. Csak ha kimész, akkor még hátba fognak ülni 5-ször. Megvan! Ne bánj! Jim parancsolj. Kutyai kísérőre kiszáll pihenni. Vettem. 2-2. 2-2-be vagytok!